Was yesterday a bus, and very sok children. They go to the Verze van, capital city. The bus was very international group. The tag name was Varga Bus Kft. The bus was 8 stops on the autopilot. We arrived to the Verze school. Verze has a very összetartó közösség. Verze school volt very money-talan, olcsó, and super clean. Eltömült a time, rájöttünk a berényünkkel, hogy bajolnunk kell a rakpartot. The rakpart near the gumiszer víz, and very műveletlen, kapállatlan. Mi playing the labdarúgást with alkoholink pipülökkel. De ittas pipülökkel. De 1002-es ladát letolták, lepusolták a futballkortól. The alcoholink people boxing minket. But don't cigizni velük. Majd they elrúgták vígbólunkat. And later jött Eva teacher. És megszkálolta, szkícselte a mi bólunkat. And later megmentünk, ghostunk a schoolba, és megbünkeltünk egy monstert and egy The Bob is very jó volt, de later megmentünk Kecsenyétre. Szerencsére de Varga Bus don't ázott be, ezért don't lettünk ütesít. Végül big szerencsével megérkeztünk. Verze City. A videót készítették. Anyád! Michael Jackson, Hannah Montana, Gáspár Győzi, Béja asszony. A szágoldást biztosította a Weber Tunnel. Az utazást köszönjük Eva teachernek. Game over.